normális gyeptársulásban mindig találunk pillangós növényeket néhány százalékban. Ilyenek a herefélék, én azt gondolom a köz számára azért ismert a fehér here, hát ha máshonnan nem, akkor a lottószelvényről ugye a négylevelű szerencsehere, de mindenképpen gyakran előforduló növényekről van szó. Sőt, vásárolhatunk adott esetben lucerna vagy vöröshere szénát is, amik rendkívül értékes takarmányt képviselnek, de néhány dolgot figyelembe kell vennünk. Az első ilyen, hogy ezek teljesen más növénycsaládba tartoznak, és alapvető tulajdonságuk, hogy a levegő nitrogénjét megkötni képesek, ez azt jelenti, hogy magasabb lesz az aminosav tartalmuk, magasabb lesz a fehérje tartalmuk. Ennek persze nagyon sok pozitív, jó tulajdonsága van, hiszen a takarmányunk fehérjében gazdag, értékes anyagokban gazdag lesz. Másfelől azonban a túl sok aminosav, a túl sok fehérje bizonyos peptidek hatására jellegzetes elváltozások léphetnek fel, megint csak említenem kell a kérődzőket, ott ez nagyon-nagyon érzékeny dolog. Egyszerűen a fehérje molekulák habzanak, és a fölhabzó fehérje olyan felfúvódáshoz vezet, amely, ha nem avatkozunk közbe, akár az állat pusztulását idézi elő. Nem kérődzők esetében a kérdés lényegesen azért jobb, de mégis a nagy fehérje beviteltől tartózkodjunk, hiszen itt vannak olyan peptidrészek, amelyek az állatot érzékenyen érinthetik, ergo tiszta formában én nem igen adnék, még szénáképpen sem vörösherét, lucernát, és hasonló pillangósokat. Más dolog, amikor a gyeptársulásban néhány százalékban van jelen, akkor mindenképpen használható. És akkor itt legyen szabad egy megjegyzést tennem, hogy mi van akkor, ha valaki akár maga készítette, akár vásárol egy szénát, és megállapítja, hogy ezt ő nem szeretné hasznosítani, dobja ki, semmisítse meg feltétlen. Hát van erre egy ilyen kompromisszumos megoldás is, hadd mondjam el ezt is. A dolog lényege igen egyszerű, készítsünk vagy szerezzünk be nagyon jó minőségű szénát, és ezt a kevésbé jó minőségű szénát keverjük össze, tehát higítsuk fel, mit tudom én, 1-3, 1-4 arányban, és az esetben ezek a negatív tulajdonságok csökkennek, gyakorlatilag elhanyagolható, tehát a megsemmisítés az csak végső esetben egy erős gombásfertőzésnél, egyébként pedig hát tekintsünk el ettől, mert megoldható a kérdés. Ha az adott területen nagyon sok a pillangós növény, vagy esetleg például a heréket alkalmazzuk, bíborherére gondolok elsősorban. Nos, a bíborherénél egy speciális problémára érdemes odafigyelni. Ezen a növényen friss állapotban egy finom szőrzet, növényi szőrzet figyelhető meg. Na most kimutatták, találtak, ez az állatorvosi gyakorlatból levezethető, hogyha én nagyon egyoldalúan bíborherével etetem az állatot, és mondjuk ez most nem széna, hanem friss, akkor a finom, szőrös növényi részek összetapadhatnak, és képeznek az állat emésztőrendszerében ilyen kis, nevezhetjük golyócskáknak, képleteknek, van ennek egy szakneve, úgy hívják, hogy bezoár, amely bezoárok, hogyha elérnek egy méretet, akkor az egész bélcsatornát el tudják tömíteni, és bizony az állat pusztulásához vezethetnek. Tehát nem azt mondom ezzel, még egyszer hangsúlyozva, hogy egy-két alkalommal nem lehet adni, és nem célszerű adni minden további nélkül, de a folyamatos, hosszantartó használatában benne van egy ilyen lehetőség. Ráadásul ez tulajdonképpen állatorvosi szempontból mondom csak ezt, a hallomás alapján is nagyon nehéz észlelni. Hát miért gondoljak én arra, hogy valami ilyenfajta probléma adódik, de ha tudjuk, hogy ilyen a növény, akkor gondolnunk kell arra, hogy ennek lehet egy ilyen problematikája. Visszatérve még arra, hogy a herefélék, vöröshere is akár folyamatos és tartós etetése milyen problémát okoz, nem szabad elfeledkezni még egy dologról. Egyfelől mondtam már, hogy a fehérje az egy érdekes kérdés, de alapvetően pozitív, de vannak itt úgynevezett fitoösztrogének, amelyeknek a fogyasztása, tehát a vörösherével való komolyabb fogyasztása előbb-utóbb szaporodás biológiai problémákhoz fog vezetni, megváltoztatja az állatok hormonháztartását. Nem egy nap alatt, nem egy hét alatt, de folyamatosan az idők folyamán, ha nagyon egyoldalúan végzem ezt a fajta táplálást, etetést, tehát ez is benne van, sőt még a lucernánál is lehet ilyen, tehát tulajdonképpen a pillangósokban egy csomó olyan hatóanyag van, amelyre gondolnunk kell, miközben nagy értéket képviselnek, aközben ezért finoman,
kisebb adagokban, és az állatot mindig megfigyelve, mert ne tessék elfelejteni, azt hiszem ezt nem kell mondani, hogy a legjobb indikátor maga az állat, hiszen ha valami probléma jelentkezik, akkor azonnal álljunk le, térjünk vissza valamilyen másra, figyeljük meg a hatását, ennél jobbat általános tanácsot nem tudok adni.